Gép fog érkezni, és nézek arra, de mi már látjuk, és a leszálló kereső fényszórójával villogta, hogy jobban feltűnjön. Látom a képernyőn, és önök is ott van, hogy a repülőnek ki vannak a szállmechanizációja kilépően egy leszálló formációban kiengedett futógépet, és hallgassuk is a filmet ellenes hajtóművállat. Így van, most hátulról is meg tudjuk tekinteni, hogy az ívelőlapok, fékszárnak csőrök ki voltak engedve, plusz a 3 pontos klasszikus futóművek. Így formációban áthúzott, ez egy tűzijáték, csak fél 9 körül kezdődik. Így van, tűzijátékot ezt tervezetten itt gondoltuk, hát ebből még mai nap fogunk látni. A lényeg ennek, mert ennek van harcászati jelentősége is, hogy ezeket az infracsapdákat, igen, ez a feltésű IS-39-es akik szintén dobják ezt az infracsapdát a flet. Ezek a repülőeszköz önvédelmi eszközei, amelyekkel az esetleges ellenséges 5000 fokcelsius hőmérséklettel és a hajtómű kiálló gázhőmérsékleténél erősebb, magasabb hőmérséklet, és a rakéta arra vezet irányát. És már is idejét hozzuk a Dunát kb. 100 méteres magasságon, a fordulószárnyas és melegszámú vegyes kötelék érkezik vezére az AS-354 oktató kiképző helikopter, mögötte érkeznek jól látható számíték és vezési narancssárga, pirosas festéssel az oktató kiképző gépeknek a jellegzetessége az lég, az egyik gépe az oktató-mentor is repül, a H145M típusú gépet érkeznek, és láthatják, hogy a sportállító különleges nyitva különleges meglepetési tandár katonái vannak természetesen biztonsági emberrel bekötnek, láthatják, hogy így hagyjuk végre a felvetetőt. Hát ezek a légvédelmi beszerzések, amik nem olyan említségek, ezek a és ezek a gépek nem még fogjuk őket látni. És jönnek a már jól ismert, és korábban megtiszteltetés, tiszteltében, és 3-24 illetve V-típus modifikációval a gyémánt alakzatban a még ugye égformáció és gyémánt most viszont egy nyílformációban gyönyörűen áthúznak, magasságuk 300 méter a vízfelszínhez képest, sebességük 600 km. Számítógépekkel települ, és elkezdtük a következő mozdulatot. Nem eltéve gépről van szó, nem leszakadt a kötelékről, ez a H140 nagyon szépen repültök, parancsnokjól és helyettesek, H145M 25 objektíven, csak objektíven, azt mondom, hogy 21. technika, úgy mondom, hogy előtt számítógép tervezte, számítógéppel gyártják szinte, és különlegessége, hogy a legmodernebb anyagtechnológia, a szénszátor, a kompozitanyagok felhasználásán át a legmodernebb anyagokat használták. Különlegessége, hogy a fordulszám agy, illetve a fordulszám, főfordulszám kialakítás, ez egy merev bekötés, azt úgy kell értelmezni, hogy az előtti kötelékben AS, illetve a volt -4-es és 4-es helyzetben ciklus, neki mellett azt kell tudni, hogy 700 kg-os titántömbből kovácsolnak, ezt így van, Grippennek, IS-39-ben Grippen géppár közlekedik éppen feletti 150 méteres magassága és 300 csomó, azaz 600 km/h sebessége. Nem tűnik annyira, de hogy ezek a vadászgépek a levegőben maradjanak, ezek a sebességek, ezek relatívek, mint az műszerfelős relatívek, viszonyított sebességek még. Nagyon sebességek, azt is láthatom,
vadászrepülő többi géppel, itt van, tevékenységet a légtér ellenőrzésnek az azonosítását. És az előző 650 maximális felszállós évben 1952-ben lehet. Hát most emeltük egy kicsit a tétet, 15 000, közel 11 000 kg, most nem ez a modifikációra, a Mi-24 harci helikopter érkezett ide elő a bemutató helyszínére. Széles, és a hadjárat is 2800 milliós, és 2800 milliós hadjárat, a JAS-39 vadászrepülő gépek piros-fehér-zöld nemzeti személyfuskal születésnapján az állam ünneplik, és ezzel mondhatom, hogy hagyományt teremtve mi is most már meg tudjuk ezt jeleníteni. A napvonalról lesz természetesen 150 annyira egyszerű történet, mint amilyen látszik. Nagyon pontosan le kell tartani, illetve a technika örvegyen alszik, de most tökéletesen működtek. És ilyenkor szoktuk mondani, hogy ha megtörtént az ugrás, kimarad a levegőből, azt mondjuk, hogy mutatja, és 5-ös csomag rendben, hát mi így fogalmazunk, de hát emberek, ejtőernyősök, méghozzá katonai sport és válogatott ejtőernyősök. Nézzük, hogy a kétszeres világbajnok, 35-szörös magyar bajnok, abszolút magyar célbajnok csúcstartó, hogy tudja eltalálni a célszivacsot, ami 30 cm átmérőjű kör, és a közepén egy 20 forintos 2 cm-es kört kell eltalálni a sarkával. Az igazi versenyeken lélegzett visszafolytva még én is egy picit lejjebb, hiszen a hangerő 10 000 ugrás,